Új felállás. Nem gondoltam volna, hogy ilyen gyönyörű lesz. Emily ámulva nézett ki a hatalmas üvegablakon keresztül a nagyvárosra. Nagyon magasan, szinte a felhők között érezte magát. Ha nyitott térben lett volna, biztos megszédül. Gondoltam, erre muszáj időt szakítanunk, mielőtt tovább állunk. Jack az üvegnek támaszkodott, és ő is a kilátást csodálta. Nem hittem, hogy lesz időnk, azok után, ami az este történt. Emily előtt sorban jelentek meg a szökésig utáni képek. A félelem, ami ugrás közben elfogta, és a megkönnyebbülés, amit akkor érzett, amikor észrevette, hogy Chris zuhanás közben visszateleportálta őket a partra. Ám a csónakhoz nem mehettek, hiszen a stégnél is démonok ólálkodtak. Ezért inkább a sziget belseje felé vették az irányt, miközben próbálták megkeresni Jacket. Emily hangosan kiáltotta a nevét a gyorsabb siker érdekében. A démonnak ez persze nem tetszett, hiszen ezzel felhívta magukra a figyelmet, de a lányt nem érdekelte. Nem volt hiába való a hangoskodás, mert őrangyala meg is jelent mellettük, és így már visszateleportálhattak a szállásra. Reggel a lány kijelentkezett, és Jack elhozta őt ide, az Empire State Building 102. emeletére, ahol csak ketten voltak. Emily biztos volt benne, hogy valami munkálatok folytak az épület egy részén, mert máskülönben nem lett volna ilyen kihalt és szinte üres. Bár neki így is tetszett, mégis szokatlan volt ez a helyzet. New York zsúfolt, tömegekkel teli utcáihoz képest, amikre fentről rálátott, ezen a felső szinten nyugalom volt. Innen nem csak a Central Parkot pillantotta meg, hanem a távoli folyókat is, amik körbevették Manhattant. Ez a hatalmas város most oly kicsinek tűnt, ám annál fenségesebbnek. Emily sajnálta, hogy el kell hagyniuk, hiszen szívesen megnézte volna közelebbről a város jelentős részeit. Megmutatod a fényképet? Jack rántotta vissza a lányt a valóságba. Emily elővette a mobilját, megnyitotta rajta a rejtvényt, majd a fiú kezébe adta. Azóta ő sem olvasta a feliratot, amióta azt a kísértett házban látta. Egy kis pihenőt s nyugalmat szeretett volna, mielőtt újból nekivágnak a megfejtésnek. A próféta előtt fél évezreddel élt, középpontba saját személyét tevé. Ő miatt a piros-sárga nyugalommal összegyűlnek buzgalommal. Sima felületükön keresztül nézve, meglátod a magaslatot megigézve. Amikor Jack befejezte az olvasást, Emily várta a reakcióját. Ő maga nem sokat értett a szövegből, hiszen ezt apja már kacifántusabban fogalmazta meg. Őrangyala viszont erőteljesen törte a fejét a feladványon. Ez már nem olyan könnyű, nyugtatta a lány, ám nem sok sikerrel. Igen, de úgy értem, az évszázadok során rengeteg próféta járt kelt a földön. Azt meg honnan tudjuk, melyikre gondolt az apukád? Hát, valahogy majd kitaláljuk. Emily a nyakláncához nyúlt, amin az angyalszárnyak voltak. Most nyugtatóan hatott rá, hogy a tenyerébe vájtak. Az meg pláne, hogy az ékszer ismét a nyakában lógott. Az esti kalandra le kellett vennie, így végig a kis táskája mélyén lapult. Nagy öröm volt számára, amikor végre ismét felrakhatta magára. Annak ellenére, hogy most anyjától kapta, nem ő jutott eszébe a kis ékszerről, hanem az apja. Ezért sem akart megválni egy tártól, mert őre emlékeztette, és arra, hogy neki most mi a feladata. Már korábban is láttam a nyakadban. Szárnyak? Jack kíváncsian nézett a lány felé, és szemei a nyakához vándoroltak. Tekintete elidőzött ott, és kis időbe telt, mire ízbe kapott. Megnézhetem? Emily közelebb lépett a fiúhoz, aki szintén odahúzódott hozzá. Egy hajszál választotta el őket egymástól. Még Jannától kaptam a szülinapom reggelén, de gondolom láttad már korábban, mondta Emily. Nem vette le a nyakláncot, csupán megemelte azt a nyakában, és közelebb tartotta a fiúhoz, mire ő a saját kezébe vette a medált. Azért nem voltam mindig a sarkadban, megtartottam a kellő távolságot, magyarázta az angyal, ahogy kezében megforgatta az angyalszárnyakat. Hízelgő, enyhe mosoly jelent meg a lány arcán. Főleg azért viselem, mert segít emlékezni. Jack végzett a vizsgálódással,
és óvatosan visszaengedte a láncot a lány nyakába. Emily arcát kezdte fürkészni teljes figyelmével, mire ő zavarba is jött egy kicsit. Nem volt hozzászokva a maradéktalan érdeklődéshez, pláne nem egy fiútól. Az iskolában többnyire láthatatlan volt, és különcként tartották számon. Liz volt az egyetlen, aki 2 szónál többet beszélt vele. Meg fogjuk oldani ezt a rejtvényt, és megtaláljuk a fegyvert. Apukádért. És az emberekért. Emily mély levegőt vett. Őrangyala időközben finoman megfogta felkarját, és lágy szavaival együtt Emily kezdte jobban érezni magát. A fiúból áradó melegség üdítő volt egy ilyen hűvös őszi napon. Fel sem fogta hogyan, de egy pillanattal később már a mellkasának dőlt, és őrangyala karjai fonták körbe. Biztonságban, s a lehető legjobb kezekben érezte magát. Nem sokon múlott, hogy elkapják őt. Még csak most lélegezhetett fel, távol az üldözőitől, de még most sem érezte magát teljes biztonságban. Nem számít ő, hol van, vagy lesz. Bárhol és bármikor szembe kerülhet vele az ellenség. Fél órával korábban még a repülőtéren volt, ahol annak minden szegletét bejárta. Először még minden ment simán, mint a karikacsapás. Végignézte a pultokat, csarnokokat, a biztonsági ellenőrzésnél lévő kapokat, ám semmi olyat nem fedezett fel, ami a szokásostól eltért volna. Aztán a beszállókapuknál pillantotta meg őket. A New Yorkból induló járatok kapuinál kettesével álltak a szárnyasok, természetesen láthatatlanul. Az egyik járatnál óvatlan volt, és 2 fickó kiszúrta őt. Nem volt láthatatlan, ezért nem telepoltálhatott el, így futásba kezdett. A 2 angyal a nyomában volt, és egyre közelebb kerültek a démonhoz. Az egyik elé teleportált, így Chris majdnem neki ment. Azonban sikerült kikerülni az angyalt, és a továbbiakban igyekezett kiszámíthatatlanabbul rohanni. Végül úgy menekült meg, hogy az egyik vészkijáraton át távozott, és amint kilépett az épületből, elteleportált onnan. Miután kifújta magát, a másik 2 repteret is ellenőrizte, csak azokat immár biztos távolságból. Ott is ugyanúgy érezte a szárnyasok jelenlétét. Azóta visszatért New York legmagasabb épületéhez, ám mielőtt még felment volna utitársaihoz, a környéken sétálgatott. Nem ez volt a legjobb ötlete, de muszáj volt. Tudnia kellett, hogy mi a franc történt. Ekkor meg is látott 2 sarokkal odébb egy nála alacsonyabb fiút. Számára azonban az volt a lényeges, hogy mi volt ő. Egy röpke pillanat elteltével már azon a helyen termett, ahol az imént a srácot látta. Nem is kellett keresgélnie, hogy újból meglássa. Pár méterrel állt előtte, és éppen a fegyveréért kapott. Chris azonban gyorsabb volt nála. Ott termett a fiúnál, és megragadva annak kabátját a falhoz nyomta. Különös jegyei így már jól látszódtak. Fekete félhosszú haj, hosszúkás, teljesen fekete szempár. Arca jobb oldalán volt egy pokoltüzet szemléltető tetoválás. Áruld el, mi folyik itt? Chris fogcsikorgatva merett rá dühösen a démonra. Chris, mindenki téged keres, többek között. Elég a fecsegésből, a kérdésre felelj. Chris sejtette, hogy a démonok között már körbeadták mindhármuk képét, ám arról fogalma sem volt, hogy a szárnyasok miért kezdték el őt üldözni mindenféle ok nélkül. Nem tudom, miről beszélsz. A démon szórakozottnak tűnt, mint akit hidegen hagyott ez az egész, és jól mulatott a vele szemben álló fiú tudatlanságán. De Chris ezt cseppet sem találta mulatságosnak, és előkapta a fegyverét. Még egyszer megkérdezem, mi folyik itt, hogy a szárnyasokkal együtt üldöztök? Jobb kezében törlapult, amit a démon nyakához tartott. Csak pár milliméter választott el az éles tárgyat a fiú bőrétől. Te tényleg nem tudod? A démon jó ízűen kacagott. Összefogtunk velük, hogy elkapjunk téged és a 2 haverod. Hazudsz! Ez Baltazár sosem hagynál megtörténni. Hiszen ő intézte el az egészet. Együttműködünk, ki ezt, ki azt intézi az alkuban. De a lényeg, hogy csak a lányt kell élve leszállítanunk. A démon kihasználta Chris pillanatnyi bizonytalanságát, és hátranyúlt a fegyveréért. Az éles tárgyal sikerült megvágnia a fiú kezét, amitől az már észbe kapott. Nem habozott sokáig, mielőtt elrohant volna, cselekedett is. Fegyverét megszorította,
és egy határozott dobással elhajította azt a démon felé. A tárgy célba talált, és egyenest a srác nyakába fúródott bele. Az csak egy helyben állt, majd lassan elterült a földön. Chris odasétált a testhez, ami még enyhén rángatózott, majd kirántva a fegyverét egy erős és gyors mozdulattal ismét beledöfte azt a démonba, ám immár annak mellkasába. A test elelnyedt, üres porhüvely volt már csupán. Törjét újra kihúzta a földön heverő testből, miközben letörölte arról a sötét vért, végig a démon által gondottak jártak a fejében. Baltazár szövetséget kötött a szárnyasokkal, és egyszerűen kiadta őt a lány szárnyas barátjával együtt. Feláldozhatóvá vált. Chris! Chris! Emily a démon nevét kiáltva szólogatta őt, ám mind hiába. Nem úgy tűnt, mint ezt használt volna. Aggódva pillantott hát angyalára. Azt mondtad, hogy meghallja. Elméletileg bevág. Kicsit zavartan járkált a lány mellett. Ideje megjönnie, mert már indulnunk kellene. Jack az órájára nézett, majd ismét a városra emelte a tekintetét. Emily is nyugtalan volt. Chris úgy hagyta ott őket, hogy azt mondta, fél óra is jön, ám ennek már vagy egy órája. Nem akart rosszra gondolni, de akaratlanul is a legszörnyűbb forgatókönyvek ugrottak be neki. Lehet, hogy elkapták és kínozzák őt, de az is előfordulhat, hogy a fiú már nem is él. Esetleg csak simán lelépett és magukra hagyta őket. Emily elhesegette ezen aggasztó gondolatait. Nem, muszáj pozitívnak maradnia. Talán itt kellene hagynunk. Angela immár bármiféle izgalom nélkül közölte Emilyvel véleményét. Mielőtt ő maga válaszolhatott volna, egy másik hang csendült fel. Ennyire ne hiányoljatok! Chris alakja jelent meg tőlük pár méterre. Kicsit megviseltnek tűnt az arca, mint aki sok mindenem ment keresztül, pedig csak egy óra telt el. Noha Emily még nem békült meg teljesen a démonnal az előző esti események miatt, mégis megkönnyebbült, hogy visszatért hozzájuk. Már csupán a késedelem okának magyarázatát várta, és őszinte kíváncsisággal fürkészte a fiú arcát. Mi tartott eddig? Jack számon kérő hangon lépett közelebb a démonhoz. A lány érezte rajta az újból fellépő kételyt és feszültséget, ami csak Chris felé irányult. Újabb problémánk akadt. Kis szünetet tartott, mint aki óvatosan és megfontoltan akarja közölni a kitörni készülő mondandóját. A reptereken ott törködnek a szárnyas haverjaid, és minket keresnek. Mi? Hányan voltak? Az angyal érdeklődve nézett a démonra. Nem tudom, sokan. No, nem mintha számítana, mert így már ki van lőve, hogy repülőre üljünk. Emilia mellkas előtt keresztbe fonta karjait. Emiatt még Londonba sem térhet majd vissza egy ideig, bármennyire is honvágya volt. Noha nem sok minden fűzte már ahhoz a városhoz, mégiscsak ott született, és nevelkedett fel, és még a barátnője is ott élt. Sajnálta volna, ha soha többet nem látja a várost, és az ott található számára kedves dolgokat. Ám nem csak ezt tudtam meg. Habozott egy kicsit, mielőtt folytatta. Kifaggattam egy démont a közelben, és az azt mondta, hogy összedolgoznak a szárnyasok hataloméhes csoportjával, hogy együtt szerezzék meg a fegyvert Emily által. Feltételezem bármi áron, szólalt meg kis csend után Jack is. Chris csak némán bólintott, majd Emilyre pillantott. Akkor most mit csináljunk? Emily tanácstalanul merett angyalára, majd a démonra. Fogalma sem volt arról, hogy mit kezdhetne az ős segítségük nélkül, hiszen még ideig sem jutott volna el egymagában. Most persze már nem csak a démonok, de az angyalok is azt hiszik, hogy ő eljuttathatja őket a fegyverhez. Ebben viszont tévedtek. Mondjátok meg ti, mi a következő úti cél? Chris a csípőjére tette két kezét, és türelmetlenül várta a választ. Azt még nem tudtuk meg. Jack bosszankodva vágta zsebre két kezét. De addig, amíg kiderítjük, vissza kellene mennünk Londonba. Mi? Ott fognak minket először keresni. A pokolkutyák a szagunk alapján követni fognak és lenyomoznak. Chris kissé megemelt hangon érvelt. Akkor mit javasolsz? Utazgassunk és legyünk folyamatosan mozgásban? Már az angyal is hangosabban beszélt. Ugyan javaslatát úgy tűnt, még ő maga sem gondolta komolyan.
Végre valami értelmes dolgot is mondasz, vágta oda a démon gúnyosan Jacknek. Emily nem tudta, hogy közbeszóljon-e vagy sem. Noha az utazgatás nem hangzott rosszul, tisztában volt vele, hogy ennek a módja az lenne, ha teleportálnának. Ez pedig nem volt olyan kellemes, mint egy normális utazás. De azt tudta, hogy ha valóban pokolkutyák fogják őket keresni, akkor nem kellene egy helyben maradniuk. Telefonja rezgése keltette fel a figyelmét. Ez igen különös volt, hiszen barátnőjén kívül már senki sem tudta az ő számát. Odébb vonult a két fiútól, és elővette mobilját. Egy számára ismeretlen számsort pillantott meg annak képernyőjén. Hátra nézett kísérőire, ám azok még mindig a saját igazukat taglalták. Tett néhány lépést, hogy odébb kerüljön tőlük, majd fogadta a hívást. Emily? A lány meglepetésére a hang ismerős volt neki. Azt nem tudta, hogy a férfi honnan szerezte meg a számát, de ennek ellenére melegség öntötte el Emilyt. Mr. Parker? De jó hallani a hangod. Ezek szerint jól vagy. Néhány lélegzetvétel múlva nehézkesen folytatta. Sikerült megtalálni a második kulcsot? Igen, nálunk van. Na de önnel mi történt? Jól van? Emily izgatott volt, és képtelen volt nyugton maradni. Egy helyben toporzékolt is kicsit emiatt. Figyelj rám, meneküljetek, mert a nyomatokban vannak. Többet nem tudott mondani a lánynak, mert egy fájdalmas kiáltást hallatott. Emily kétségbe esetten szólt a telefonba. Mr. Parker! Ide figyelj, látó! Egy ismeretlen női hang szólt bele a készülékbe. Határozott volt, ugyanakkor nyugodt és tekintélyt követelő. Ha szeretnéd még élve látni Nicholas Parkert, akkor azt teszed, amit mondok. Emily magába folytatta a feltörni készülő érzéseit. Gondolatai csak úgy kavarogtak, a szíve hevesen vert a mellkasában. Mit akar? Erőltette magát szavai magabiztos kimondására. Nem tudta, mennyire sikerült, de a vonal túlsó végén lévő démon mintha kuncogott volna egyet. Ezt már szeretem. Cserét ajánlunk. A férfi élete a tiédért cserébe. No, és persze a 2 kulcsért. Gyere a 88-as mólóhoz egy óra múlva. Ne hallgass rá, Emily! A lány Parker kiáltását vélte hallani a háttérben. Amint mondtam, 88-as móló, egy óra múlva, és egyedül gyere. Mielőtt a lány beleszólhatott volna a telefonba, a nő már ki is nyomta. Hiába nem beszélt már senki a készülékbe, Emily még mindig a fülénél tartotta azt. Nem akarta elhinni, hogy apja barátját elkapták, és túszként tartották fogva. Azért, hogy szabadon engedjék, a lánynak nagy árat kellett fizetnie. Emily, mi a baj? Jack finom hangját hallotta meg maga mögül. Eddig fel sem tűnt a lánynak, hogy a 2 srác már nem csevegett. Emily végre elvette a fülétől a mobilját, és elrakta azt. Ezt követően sóhajtott egyet, és megfordulva szembe találta magát Jackkel és Chrisszel. Ki volt az? Kíváncsiskodott a démon is. Nem tudom pontosan, de Mr. Parker veszélyben van. Az angyal arcán a meglepettség és aggodalom jelei mutatkoztak meg. Együttérzőn nézett védencére, aki még mindig zaklatottnak tűnt. Te jó ég! Ilyen az élet. Azonban mi is bajban leszünk, ha nem tűnünk el hamarosan, mert a közelben hagytam egy démon tetemet. Chris maga mögé mutatott, és nyugtalanul nézegetett az üvegablakok felé. Nem értitek? Miattam került bajba? Azt hadd jegyezzem meg, hogy eddig sem volt valami nagy biztonságban. Chris azonban nem folytatta tovább mondandóját. Tekintete összeakadt Jackével, aki szúrósan merett rá, mint aki rosszat mondott. Emily nem törődött kísérői szavaival. Táskáját levette a válláról, és hangtalanul matatni kezdett benne. Gyors keresésének köszönhetően hamarosan meg is találta, amit keresett. Megmarkolta azt, majd a kabát zsebébe csúsztatta az első kulcsot, amit még Madridban találtak. Add ide a másodikat, fordult Angyelához Emily. Mégis mire készülsz? Jack gyanúsan merett a lányra. Izgult annak állapotáért, és hogy mire lenne hajlandó ebben a helyzetben. Kiszabadítom apám barátját. Kérem a kulcsot! Szólt immár hevesebben a fiúhoz, kezét követelően nyújtva felé. Jack azonban még mindig tétlenül állt, és komolyan merett a lányra.
Emilia habozásától még feszültebb lett. Hé, mégis mit képzelsz? Chris számonkérő lépett oda a lány mellé. Meg kell őt mentenem, ahhoz pedig az kell, hogy elvigyem a kulcsokat és átadjam azokat saját magammal együtt. Határozott kijelentése mindkét fiút meglepte. Ám az Emilit most hidegen hagyta. Úgy érezte, most semmi, és senki sem tántoríthatja előtt. Ez komoly? Chris egy gúnyos nevetést ejtette. Képes ennél mindent feláldozni egyetlen egy emberért? Sajnálom, Emily, de kivételesen egyet kell értenem vele. Jack a démonra vetett egy pillantást, majd ismét a lányra emelte tekintetét. Szeméből sugárzott az együttérzés és a szomorúság. Tudom, hogy fontos neked, Parker, de apukád is bizonyára azt kívánná, hogy a nagyobb jót helyezd előtérbe. Emily nem akarta elhinni, hogy még az őrangyala is ellene volt. Christ még megértette, hiszen tőle sosem tudhatta, mire számítson, de általában nem értett vele egyet. Na de hogy Jack is? Neki pont, hogy őt kéne támogatnia, vagy nem? Nem kellene azt elvárnia tőle, hogy feláldozza apja barátját? Szóval hagynom kéne, hogy megöljék? Kis szünetet tartott, miközben a két fiú arcát figyelte. Ez valahogy nem tűnik helyesnek. Ami pedig apámat illeti, ő a nagyobb jót helyezte minden elé, és emiatt vagyunk itt. Ha a lány apja nem hajkurázta volna a démonokat oly hosszú évekig, akkor még élne is. Emil fejében az érzelmek és gondolatokkal válkádja tört elő. Ha az apja normális életet élt volna vele, akkor ez az egész meg sem történt volna. Sosem ismerte volna meg a természet feletti világot, nem találkozott volna se angyalokkal, se démonokkal. Átlagos élete lehetett volna, hétköznapi problémákkal, mindenféle rossz indulatú nevelőszülő nélkül. De ez sohasem adatott meg neki. Emily, figyelj! Jack hangja most is lágy volt. Amikor megfogta Emily két kezét, gyengéd érintése nyugtatóan hatott. Értem, hogy mit érzel, de nem szabad engedned a démonok zsarolásának. Emily kezdte érezni a torkában kialakulni kezdő gombócot. Szemeibe könnyek gyűltek, így a földet pásztázta néhány hosszú pillanatig. Magába folytotta a kitörni vágyó fájdalmas érzéseket, és végül sikerült megszólalnia. Kérlek. Ha belemegyek, akkor lenne pár kikötésem. Jack mélyet sóhajtott, és mellkasa előtt keresztbe fonta karjait. A lány kíváncsian várta a folytatást, amit hamarosan meg is kapott. A férfi nem látott semmit, csak feketeséget. Fejére rá volt húzva valami sötét anyagból készült ruhadarab, és azon keresztül semmi sem látszódott. Le akarta venni fejéről az akadályt, de kezei a háta mögé voltak kötözve. Méghozzá jó szorosan. Látása hiány többi érzékszervére kellett támaszkodnia. Motorzúgást hallott, ami vízcsobogással társult. Enyhén szédült is a hánykolódások hatására. Érezte, hogy egy mozgóhajón ült, ami nemhogy nem lassított, hanem pont gyorsított a tempóján. Ha-hó, leszedni a fejemről valaki ezt a csukját? A férfi türelmetlenül mozgolódott. Tudta, hogy fogvatartói ott voltak körülötte, véletlenül sem hagyva őt egyedül. Néhány röpke pillanat múlva a fekete anyag lerepült a fejéről, és nagy világosság vakította el a férfit. Pislognia kellett egy párat, mielőtt szeme hozzászokott a hirtelen támadt fényhez. Üdvözlöm újra közöttünk, Mr. Parker! Egy hosszú, barna hajú, középkorú férfi nézett vele farkas szemet. Sötét inget viselt, karján ezüst Rolex órával, amit apró kövek díszítettek. Nem tűnt egyébnek, mint egy átlagos milliárdosnak, azonban gúnyos mosolya és fekete szemei eltorzították az amúgy normális kinézetét. Egy futó pillantást vetett még a környezetére is. Hamar magállapította, hogy egy jakton tartózkodott. Kényelmes és kellemes berendezése volt, szokatlanul világos bútorokkal. De ez őt nem érdekelte különösebben. Magában számolgatott, és arra a sajnálatos következtetésre jutott, hogy egymaga nem bírt volna el 5 démonnal. A rosszulét még mindig kerülgette őt a jakt hánykolódása miatt, de igyekezett ezt is kizárni. Ugye nem hiszik azt, hogy Emily csak úgy átadna maguknak mindent, csupán azért, hogy engem megmentsen? A látó nevetségesnek találta, hogy a démonok fejében megfordulhatott ilyen dolog. A lány alig ismerte őt, és amit akart, azt már átadta vagy elmondta a lánynak.
Emilynek semmi szüksége nem volt már rá. Nem fogja őt érdekelni a sorsom, hiszen még most találkoztunk. Jobb lesz, ha nekilátnak egy új terv kiötléséhez. Nem hisszük, hogy a lány eljön, hanem tudjuk. Ha ő is olyan természetű, mint az apja, akkor pontosan úgy tesz, ahogy azt megmondtuk neki. A démon elégedetnek és nyugodtnak látszott. Ez bosszantotta is Parkert, kezei a háta mögött ökölbe szorultak. Irtózott a gondolattól, hogy miatta kudarcba fulladhat Emily küldetése. Ezért is remélt azt, hogy a lány nem enged a démonok követeléseinek. Az út további részében Parker nem szólt egy szót sem. Nem akarta megadni a kárörvendés örömét a démonoknak. Az addig vele szemben ülő férfi most felállt, és a jaktot irányító társaihoz ment. Mivel ő még mindig némán ült, hallgatni kezdte, hogy azok miről beszélgettek. Annyit sikerült is kivenni a társalgásból, hogy a démonok már az angyalokkal dolgoznak össze. Ez elég meglepő volt számára, hiszen az angyalokat nem úgy ismerte, mint akik könnyen összeállnak alvilági lényekkel. De ez mégis megtörtént. Idegesen nézett ki a jármű ablakán. A Hudson folyó békés hullámain sem tudták őt lecsillapítani. Aggódott a lány miatt, és azért könyörgött magában, hogy az ne csináljon semmi butaságot. A jakt lassítani kezdett. Parker a jobboldali ablakhoz kapta a fejét, és látta, hogy egy móló mellé húzódtak le. Itt is vagyunk! A férfi visszatért Parkerhez, aki lekezenőn merett rá a démonra. Szerintem fölösleges volt ide elrángatniuk, csak azért, hogy itt legyen a kivégzésem. Parker a fejét csóválta, miközben a férfi talpra állítatta őt. Ekkor meglátta, hogy vagy 10 démon is tartózkodott a fedélzeten, és mindegyiknél fegyver volt. Miért van náluk fegyver? Ha esetleg a lány kísérői feltűnnének, biztos, hogy nem távoznak innen élve. Elégedett arckifejezése árulkodó volt. Ám a látó még mindig zavart volt. Ha egyáltalán idejön bárki is, a sima töltények akkor is hatástalanok. Ezek nem sima tölténnyel vannak megtöltve. Megnyugodhat, mindegyik hatásos és képes megölni bármelyikünket, válaszolt gúnyos türelmetlenséggel a démon. Most pedig pofa be! Parkernek alkalma sem volt ismét szót emelni. Előjött egy másik démon, és a szájára ragasztott egy szikszalagot, ezzel végleg elhallgattatta őt. Ezt követően ketten karöltve közrefogták őt, és követve a gazdag Rolex órás társukat kivezették Parkert a 88-as mólóra. A környék elég üresnek tűnt, mint a szándékosan úgy intézték volna, hogy se ember, se hajó ne tartózkodjon a közelükben. Zavartalanul tehettek bármit, mert senki és semmi nem fogja meglátni. Térdre! Egy parancsoló női hangot hallott maga mögül. Parker mozdulatlanul állt. Esze ágában sem volt engedelmeskedni. Ekkor hátulról erősen megtaszították, és ennek hatására ő elvesztette egyensúlyát, és valóban a térdére esett. Ahogy kiegyenesedett, érezte, hogy egy hideg cső ért a tarkójához. Ha nem ér ide a lány 10 percen belül, akkor végzünk vele. A gazdag démon hangja összetéveszthetetlen volt. Ítélete mégis megrázta Parkert. Ahogy hangosan kimondva hallotta ezeket a szavakat, egész testében megfeszült. Úgy érezte, hogy készen állt a halálra, de szervezete ezek szerint ezt még nem igazán fogadta el. De nem engedhette meg magának a gyengeséget. Tudta, hogy ő csak egy apró porszem volt a nagyobb cél eléréséhez vezető úton. Emily legalább szabad lesz, és életben marad. Ha pedig sikerre jár, akkor az ő halála sem lesz hiába való, mint ahogy barátjai Carteré-sem. Úgy látszik, mégiscsak igaza volt Mr. Parker. Jó utat, és ki tudja, talán még látjuk egymást odalent. A sötét inges démon legugolt elé, és boldogan mosolyodott el egy kacsintást követően. Amint az felállt, Parker finoman lehúnyt a szemét, és próbálta felidézni egykori szép emlékeit. Ezek közé tartozott a barátjával töltött időszak is, a sikeres küldetéseik, és persze Emily keresztelője is. Egy kattanást hallott maga mögül, mint amikor a régi ébresztő órája bekapcsolt. Várjanak! Egy túlságosan ismerős és megnyugtató hang törte meg az addigi csendet. Egy újabb kattanás, de semmi sem történt. A fegyver nem sült el. Parker kinyitotta szemét, és Emilyt pillantotta meg. Találkozásuk óta nem változott sokat a lány. Valahogy mégis másabbnak tűnt,
mint aki szerzett némi magabiztosságot. Sietős léptekkel hamar odaért a móló végéhez, ahol csupán 1,5 méter volt közte és a lány között. Elhoztad, amiket kértünk? Parker mellett a férfi tette egy lépést a lány felé. Emily csak bólintott, és Farmer zsebébe nyúlt. Amikor kezét feltartotta, abban már ott volt a 2 kulcs. Pillantása aztán Parkerre esett. Mit csináltak vele? Arcáról a férfi enyhe félelmet és szorongást olvasott le. Bizonyára még véres lehetett 1-2 helyen a ruhája, de talán az arca is. Parker nem volt benne biztos, hiszen sok helyen ejtettek rajta kisebb-nagyobb vágásokat, amivel arra próbálták őt rávenni, hogy mondjon el mindent, amit tud. Ez sikertelennek bizonyult, így a démonok taktikát váltottak. Ha magukkal megyek, akkor elengedik őt, igaz? Emily ismét futó pillantást vetett őrá, majd komolyan merett az előtte álló férfira. Parker hevesen rázni kezdte a fejét, és próbált valami érthető szót kinyögni. Ám a száján lévő tapasz ezt nem engedte. Lucifer és Baltazár nevére esküszöm. Parker nem látta a démon arcát, de bizonyára komor lehetett. Úgy tűnt, hogy Emily nem gyanakodott tovább. A démon ezután hátra nézett, és intett a fejével. Parkert a mögötte álló 2 démon felállította, majd a lány felé tolták őt. Ott Emily letépte a szájáról a tapaszt, ami enyhe fájdalommal járt a férfi számára. A lány kezében egy kis kés is feltűnt, amivel pedig Parker kezeit szabadította ki. Emily, kérlek, ne menj! Sajnálom, de nem tehetek mást. Emily karját megfogta a démon, és a Jax felé húzta őt. Parker nem akarta hagyni, hogy elvigyék a lányt, így követni akarta őket. Ne, álljanak meg! Túl közel ért a démonokhoz, így az egyik előkapta a fegyverét, és nem is habozott. A pisztoly elsült, ezzel Parkert a hasánál találva el. A férfi összeesett, és akaratlanul is a sebhez kapott. Nem bírt visszatartani egy fájdalmas nyögést, a golyó túlságosan érzékeny ponton találta el. Ne! Megesküdött! Emily keserves kiáltása zengte be a környéket. Parker homályosan látta, hogy a lányt hátulról lefogták. Azt nem mondtam, hogy élve távozik. A gazdag démon kárőrvendően kacagott. Hátrafordult, és jelzésére társai egy rondot tartottak a lány szája elé. Emily néhány másodpercig küzdött a szabadulásért, de végül eszméletét vesztette. A vezető démon végül maga is felszállt a jachtra, és Parker tehetetlenül nézte, ahogy a jármű egyre csak távolodott a parttól.